22 éves egyébként. Egy nagyon jó kis debütáló maraton. Ez Bernard Pivottól. Akár egyébként. Akár. Nagyon megfutja a végét. Ez lehet egy negatív split közeli futás. Ja, 1:02:52 volt. Az első félmaraton. Ha jövőben össze tudja tenni kezdésből is azt, hogy milyen félmaratoni tempóra képes úgy összességében, meg össze tudja tenni ezt a malátot. A második féltávot, akkor kifejezetten erősen megérkezhet majd a világ jobbjai közé. És 35 között egy 15 percen belüli ötös, egy 3 percnél jobb kilométer átlag. Éppen hogy csak 14:56-os kilométere volt, 30 és 35 között volt már előtte ennyire jó? Szerintem nem, szerintem mindig 15-ön kívül futott. És leginkább majd itt a 35 utáni tempójára lehetünk kíváncsiak, mert 35-nél még majdnem együtt voltak Csellával. Volt már egy ötöse, ahol 5 percen belül tudott futni, 20 és 25 között. Mi volt? Ugye a pályacsúcshoz folyamatosan 3 percen belüli kilométer átlagot kellene futni. Igen, de az a helyzet, hogy Kipszeng is folyamatosan 3 percen belüli kilométereket futott, nem lassul 2011-ben. De reális lehet, hogy 2:05-tel kezdődjön az ideje Pivottnak. És azért, hogy látjuk, tényleg harc van a női versenyen az első helyért, mert hogy nagyon ott van. KGM mögött Masai. Lehet, hogy Hottárott kamerásan most ért föl. Elképzelhető Ezért nem egyébként. kaptuk meg eddig ezt a képet, csak az oldalképet a versenyvezető Haviról. Pivott elképesztően elindul. Az arcán még mindig azt látod, hogy elképesztően harap, és folyamatosan nézi ezt, hogy milyen tempóban jön. Azért most már az eltökéltségben szerintem keveredik némi fájdalom is. Attól csak még patkósabb lesz. Nagyon Ez az kifejezés, nagyon elkezdte. gyönyörű küzdelem. Kerékpárban szoktunk ilyen szépen látni embereket küzdeni arckifejezésileg. És 35 kilométerhez. Kicsi helyék.
1:54-15 körüli lesz a 35-ös részidő. Lányoknál. Ez további gyorsulás talán. Igen. És tényleg reális az, hogy pályacsúcs legyen. A Kipsangnak 1:57-19-es részideje volt 40 kilométernél. Így ott azért nagyjából 2 percre tőle, de nincs már sok. Nagyjából 10 perc is. És célba ér. És jöhet egy 2:06-on belüli idő. Hát én a pillanatnyilag fennálló női pályacsúcs mellett nem nagyon fogadnék most már. Pláne, hogy így, hogy ketten jönnek, tehát még hogyha valamelyikük fejre is áll, Georgia vagy Massai, a másikuk fogja tudni ezt fejezni. Érhetőleg. Akkor azt azon, hogy Rotics kiállt a férfiaknál. Hát egy 2:04-es futónak elveszteni egy olyan versenyt, amit 2:06-tal fognak megnyerni, ezt nincs értelme befejezze. Így még talán akár Valenciába gondolkozhat. Utolsó 10 kilométer. Spórolta magának, ugye 35-nél nincs már ott. Aha, igen. Kíváncsi lesz, hogy bírotnak az idejére. És csak maradt egy kamera a csoport mellett, de hát szegény ott már ott nincs. Úgy tűnik, hogy Louisa Small vette át a szerepet. Csak ő nem tud tartományi bajnoki címet. Ez a probléma. Na és közben egy egészen friss hír, méghozzá Valenciából. Romy Kegyelcsán megdöntötte a férfi félmaratoni világcsúcsot. 57:30. Ez 1 másodperccel jobb, mint Kiplimo 2021 novemberi Lisszaboni 57:31-es világcsúcsa. Úgyhogy a mi versenyünk közben egy újabb világcsúcs. A nőknél sem hiányzott nagyon sok. Egyébként Szebedvidi 1:02:52-vel tartja a világcsúcsot. Agnes Ngetics 12 másodperccel maradt csak el tőle. Úgyhogy ez a második leggyorsabb női félmaratoni. Azért nem rossz egy világcsúcs, meg egy valaha volt második leggyorsabb idő. És ugye Valenciába érkezik majd még az idén a főműsor, a valenciai maraton december elején, az Eurosporton. Az elmúlt évekhez hasonlóan közvetítünk majd. Leginkább talán az utóbbi évekből mindenkinek Calvin Kipton szenzációs futása maradhatott meg Valenciából.
Pivot átjött közben 40 kilométernél, és futott egy 14:47-et jól szemben. Oldalá. Ez az eddigi legjobb ötöse volt 35 és 40 között. Ezért tényleg látszik, hogy nagyon nyűskés a maraton világában a legkülönfélébb taktikákat próbálják ki itt az elmúlt években. Ugye 5 évvel ezelőtt volt az, hogy tökéletesen egyenletes laboratóriumi futással tudod beülni 2 óra alá előtt Kipchoge ezen a távon, de azóta azért sokan vannak, akik más utat választanak, mint a folyamatos egyenletes futás. 30 és 40 km között Kelvin Kiptum tavaly Chicagóban valami elképesztő időt tett oda. A friss női világcsúcs az első félmaratonon született tulajdonképpen, a másodikon csak megtartotta Chepgetic az előnyét a világcsúcshoz képest. És itt Bernhard is az, hogy valaki a 35 és 40 között fussa a leggyorsabb ötösét egy nem taktikai versenyben. Ez megint egy új stratégia, és azért látszik, hogy van még mit kombinálni ezen a 42 kilométeren. Nagyon sokféleképpen fel lehet építeni, és egyszer, ahogy 2 héttel ezelőtt Chepgetic valaki nagyon-nagyon bele fog találni számára tökéletes felépítésébe a távnak. Nem attól, hogy Eliud Kipchogének az egyenletes volt, a tökéletes, az nem jelenti azt, hogy 8 milliárd embernek abban kell gondolkoznia. Jó, hát mondjuk 8 milliárdan nem gondolkoznak 2-0 akárhányas maratonokba, de mondjuk, ami ugye az elképesztő az etióp és a kenyai futókultúrában, hogy ott gyakorlatilag 100 000-ek. És azért, ha 100 000 verziót kipróbálhatsz egy maratoni részidő felépítésen, az kellő mennyiségű próbálkozás, tapasztalatot gyűjts, és ezt jól leszűrve tényleg elképesztő tudás kezd kialakulni Kenyában, Etiópiában, erről a távról. És az, hogy Bivot rögtön az első maratoni versenyén lehet, hogy egy negatív splittel fog győzni, és 1:02:52-re fut egy 1:02:40 valamennyit, és bejön 2:06-on belőle, az egy tényleg nagyon szép bemutatkozás. Még akkor is, hogyha azért a várakozásokkal szemben viszonylag lassú volt ez a verseny.
nagyjából másfél perc is érkezhet bírott. Ez már az utolsó kilométeres kapu volt. Kíváncsi lennék, hogy milyen odds volt rá előzetesen, ha egyáltalán voltak oddsok erre a versenyre, de outsiderként hozza az első helyet. Nem ígér rosszat, egy órán belüli félmaratoni egyéni csúcs, de azért az a mai mezőnyben már messze-messze nem kiemelkedő. Épp percekkel ezelőtt mennyi 57-30, az új világcsúcs 57 kezdődik, onnantól gyakorlatilag bármilyen számot mondhat. Hát így negatív fut talán nem lesz, de nagyon azonos két fél maratoni fut Bernardi volt. És illetve első maratonián egy kifejezetten gyors pályán, egy történelmi maratont tud megnyerni. Mögé 2024-es frankfurti cím. 2:06-on belül tudott bemutatkozni. Bernard Pivot most egy kicsit rossz bőrben van, mert itt a végén mindent kiadott magából. Egy nagyon határozott robbantás 30 km után, amit senki nem tudott lekövetni. Hiszen komoly sprintet vágott ki, és ezzel együtt is az a furcsa, amiről beszéltünk sokat az adásban, hogy 2:06-on belül jött, de ezzel is, ha jól számolom, csak a 37., 38. az idei ranglistán. Úgyhogy hátra van még Valencia, ahol tényleg nagyon sokan veszélyeztethetik ezt az időt. Egy összes idő egészen biztosan jobb lesz ennél, talán percekkel is. Itt ugye az a kérdés, hogy milyen tömegben zúdulnak be utána a 5., 7., 10. helyezettek. De 0:54 a vége. Ez is egyébként az utóbbi egy évtizedet nézve az egyik leggyorsabb győztes idő. A 2011-es pályacsúcs után Kipsang az olimpiai dobogóra állt Londonban, tehát ott egy nagyon nagy formában lévő futó, végül is egy nagyon nagy formátumú futó, ha így nézzük, maratoni olimpiai érmes kaliber futotta ezt a pályacsúcsot, úgyhogy aki ezt megdönti, az azért joggal számíthat egy elég szép pályafutásra. Bivot nem döntötte meg, de ennek ellenére azért az nem zárja ki, és szép pályafutásra számíthasson. Csala jött a második helyen, szintén egyéni csúccsal. A harmadik helyen pedig Lencsó Tészfeján beszáll. A Fesztáléban rendesen megadták a módját ennek a befutónak. Pomponlányokkal, mindenféle zenével, konfetti ágyúval együtt. Hát és ugye ez majd az elmúlt, vagy az elkövetkezendő órákban folyamatos lesz a fesztivál hangulat, tehát ezt nem csak az elitfutóknak tartják fönn, ezt a pompát, hanem annak a 14 000 embernek, akik a mai napon teljesítik a 42 kilométeres távot, egyébként 25 000 fős a mai napon megmozgatott emberek száma. Az összes távot egybevéve ennyi rajtszámot osztottak ki mai napon. 14 000-en a főtávon, a maratonon, és akkor a 4. helyre is Gerba. Csevantia Tessia, az 5. Ő is jócskán elmarad az egyéni csúcsától, a 6. helyen pedig
egy sprint. Az egyik jól végigbírta. És hogy nézem, Tim Vincent top 10-ben. Ráadásul egy hatalmas egyéni csúccsal az ausztrál. 2:12:05 volt az eddigi legjobbja, és bejött 2:10 belül. Azért ezt is jegyezzük fel, hogy ausztrálként mindenből tudott futni. Az ausztrál csúcsot Brett Robinson tartja. 2022. decemberében Fukuokában futott egy 2:07:31-et. Azért ő 2 perccel lassabb, de ez egy szép idő volt most. Tim Vincent-től 9. 2:09:40-nel. Ebbe a Tulucsala svéd színekben. Ez a svéd örökranglistán egy elég jó idő lesz. Hát 2:09:35, ő ugye nem javított egyéni csúcsot, de ezzel a svéd örökranglistán a 4. legjobb idő az övé, a 3. is az övé. Előtte Sultan Hassan és Samuel Tsegay Tesfamariam. Ezért a svéd örökranglista is kezd kicsit más alakot ölteni, mint 10 évvel ezelőtt. David Nilsson 2:10:09-szel. Jövőn futó, akinek az édesapja Svédországban született. Azt mondja, hogy 2:10:30:40 kilométernél fél perccel gyorsabb, mint a pályacsúcs. Tehát ez egy hatalmas pályacsúcs lesz Gecsiától. Elképzelhető, hogy bejön 2:18-on belül egyébként. A pályacsúcs részidőn belül van most? Aha, fél perccel ráadásul. Ja, az egy olyan pályacsúcs részidő, ami a végén kipurcanással járt 2019-ben, tehát ez lehetetlen, hogy akkor ne döntse meg. Viszont Magdalene Massai kiszállt a versenyből, 1 perc hátránya. Aki mögött 40 kilométernél. Ez a 11. leggyorsabb idei maraton lehet a női mezőn tekintve, hogyha bejön 2:18-on belül. Javi. Sifan Hassannak ugye 2:18:05 volt Tokióban az ideje. Igen, de jó nagy lyuk van, mert 2:17-es időt az idei évben egy valaki futott. Igen. Irina Cseptai Chicago. 18-as időt futottak, vagy 76-an. 16-os időt futottak. Szintén 7-en. Sokkal. Sőt, 8-an. De valahogy ez a 17-es régő, ez egy ilyen luk, amelyik űrbe bejöhet. Javi. És ugye neki az egyéni csúcsa, ez volt 2:23:36. Majdnem 6 perccel lehet ez gyorsabb. Hát csak nem mutatkozik, kivel edzett, vagy kikkel edzett. Hát pont annak a világbanok van a Berizzo Sankulének a környékére jöhet az idei év bezáró ranglistán be, akivel együtt edzenek. A másik 2 edzőstárs, a Tigist Assefa, aki
világcsúcs tartó volt egy éven és 3 héten keresztül. Ő azért 6. idei ranglistán, Kettem a 3. vezetéstársai közül. Nagyjából 2,5 perc is érkeznie kell Fejszegécsiának. 53 másodperccel már Massai előtt. Massai is fáradt, de nagyon szépen egyenletesen tudja tartani a tempóját Gedzsiás, sőt, gyorsul is. Nem véletlen mutatták meg nekünk Jan Lukas Becker, mert ő a legjobb német, 17. Ez az első maratonia Jan Lukas Beckernek. Korábban 10.000 méteren és félmaratonin is volt németországos bajnoki 6. helyezett. Először jött fel királytávra. Azért még van meccs Agnes Keino és Katrin Cserokics között. Fejszegécsia viszont lassacskán már célban. Split-tel pedig indítani a verseny második fele az 1.08-al kezdődő idő lesz, igen. 2.18 egy kicsit kívül lett volna, hogyha nem másolja a második félmaratoniában az elsőjét. 2.17-tel fog ez kezdődni, úgyhogy mindenképpen negatív split, és egy nagyon jó idő. Igen. A 11. leggyorsabb idő idén, 2.17.51 volt Irene Cseptájé, és ez majdnem fél perccel jobb. 2.17.24-jel nyer Javi Fejszegécsia, nagyon komoly futás, és 6 perccel dönti meg az egyéni csúcsát, majdnem másodpercre pontosan. 6 perccel. Ez többenetes futás volt, óriási negatív split. Pályacsúcs, és ahhoz képest, hogy az élete 3. maratoni futása, nagyon komolyan bejelentkezik a legjobbak közé. Igen, akik előtte vannak, gyakorlatilag mind nagy nevek. Shankule, Jehualav, Ketema, Alem, Dzsepkozdej, Assefa, Dzsepcsircsir, Vánzsir, Ketema, Kebede, Csepketics. Itt világcsúcs tartók, major maraton győztesek, világbajnokok. Ez nagyon-nagyon értékes eredmény. Tulajdonképpen a nem nagy nevek közül ő a világ legjobbja ez a társaság. És hogyha az örök ami azért eléggé azt vetíti előre, hogy hamarosan ő is nagy név lehet. Igen, és hogyha az öreg ranglistát nézzük, akkor Asefai több futását beleszámolva, mindenkinek minden futását beleszámolva, Csemgetics összes futását beleszámolva, ez a 35. leggyorsabb maraton valaha női versenyzőtől, és hogyha kivesszük a több futást per versenyző, akkor pedig top 20-as teljesítmény. Shankule világbajnok, Jehualav félmaraton világcsúcs tartó volt, Ketema berlini győztes, Dzsepkozdej, Assefa világcsúcs tartók, világbajnokok. Ez elképesztő. Csepcsircsir,
Tényleg csak a női távfutás top kategóriája tudott ennél jobbat futni, mint amit idén. Hát, hogy idén, mint amit most itt. Gyorsan tegyük hozzá, hogy Massai is a korábbi pályáscsúcson belül érkezett, és ő is óriási érvényű csúcsot döntött, majdnem 3,5 perccel futott gyorsabban, mint idén Sevillában. És még 2019-ben Torontóban csúcsa. Und Tobias Gröbel, herzlichen Glückwunsch, 22:02 inoffiziell. Herzlichen Glückwunsch, Applaus für Tobias Gröbel. Vor ihm Jakob Lange im Ziel mit der 92:14 auf den Jakob. Herzlichen Glückwunsch und unseren Applaus. Jetzt hier in der Festhalle auf dem roten Teppich und wir empfangen ihn mit einem ganz kräftigen Applaus. Ein 2:21:20 die aktuelle Wettkampfzeit im Ziel. Herzlichen Glückwunsch! 1:09:16-ra futott egy 1:08:09. Gia. Und wir erwarten die Drittplatzierte Egy perccel jobb volt a táv második felében, mint a első felében. Hát kijött belőle tényleg az edzésmunka, amit itt beszéltünk többször is. 2,4 óra folyamán. Mondanánkon megy a meccs a harmadik helyért, de ez nem mondjuk tempó. A pénzdíjnál egyébként érdekes módon csak annyi van feltüntetve, hogy a férfiaknál a 2:06-on belüli időkre adnak a helyezések alapján 20.000, majd 12.000, 8.000, 5.000 és így tovább eurókat. De hogy azzal mi történik, aki mondjuk negyedikként befut, de már 2:06-on kívül, vagy itt a nőknél harmadikként 2:22-ben volt megállapítva hát talán nem is limit idő, tehát ezt elképzelhetetlenek tartom, hogy valaki a harmadik helyen beér egy ilyen rangos maratonin, és ne kapjon pénzdíjat, de hogy azt a 6.000 eurót, amit megkapott volna, hogyha 2:22-n belül érkezik, és harmadik helyzet, ezt mennyivel csökkentik, arra nem tesznek említést itt a pénzdíj listában. Suko Kenevo volt egy ötlet közben a harmadik helyen, aki 35 kilométernél a 9. helyen áll. Majdnem másfél perces hátránnyal. Az akkor harmadik a Lema mögött. Nagyon lent itt a végén. Cseratici a 4. helyen áll, Keino pedig az 5-en. Und man sieht es am Jubel, das sieht oft nach Personal Best, auch persönlicher Bestleistung. Jetzt és akkor megérkezik a korábbi világbajnok. Linet Massai, 2009 világbajnok a 10.000 méteren. A Hugának jobban sikerült ez a mai verseny. Ő a második helyet szerezte meg. Ez a kerek időkhöz közel, de
alulról közelfutó, befutó futókörömmel. Itt mindenki elmondhatja, 2.25-nél jobb lett az egyéni csúcs, akik most érkeznek. Már hogy az elsősorban a fehér férfiakra vonatkozik, ugye a kenyai jobb nőknél ez már nem egy kiemelkedő eredmény. Vagy Hordágy érkezik. Ő már 2.25-ön kívülre, tehát ez még mindig egy őrületesen nagy eredmény, és marad benne erő. Nem profi futóknak, nem ebből élnek, úgy tűnik, hogy együtt futottak végig Bettivel. Közben pedig egy egészen érdekes eredmény. Felfeleztem a befutó listáján a 28. helyen Jakob Langét. Azt a Jakob Langét, aki az egyik legjobb német északi összetettező egyébként. És megnéztem az Instagram oldalát, és tegnap innen Frankfurtból bosszalt, tehát az a Jakob Lange, ez a Jakob Lange. Egyébként ő szokott félmaratonikat futni, és bejött a 28. helyen, 2.19.58-at futott, 2.20 belül, de ahhoz képest, hogy lassan kezdődik az északi összetett szezon. Ahhoz képest itt október végén még futott egy maraton. Hát ez most neki egy jó bemelegítés, nem? Keringése megvan hozzá. Egy kiemelkedően jó női győztes idő, 2.17.21-el Havi Fejszagedzsia nyerte az idei női frankfurti maratonit, ezzel 11. legjobb időt futott az egész évben, úgyhogy tulajdonképpen elsősorban már csak Valencia van hátra, ahol még bejöhetnek elé. Hogy a jövő évben Gedzsia majd olyan szerződéseket csíphet meg, mint amit a vele egy csoportban azonos résztávokat, azonos tenzumot teljesítő nagyon nagy futó érte a célját az idei frankfurti maratonnal. Gedzsia. Und schau dir diese Einstellung an, das sind alles Leute, die noch unter 2 Stunden 30 laufen. Man kann sagen, das sind sozusagen die Bundesliga-Athleten, die hier ins Ziel kommen. Richtig starke Leistung. Guck dir das mal an. Alle unter 2,30. Meine Damen und Herren, lassen wir uns den Applaus hier aufnehmen für alle Finisher, die jetzt hier über den roten Teppich ins Ziel fliegen. Beide, beispielsweise Tadej Bekele. Herzlich willkommen und Glückwunsch. Und der Applaus weit oben, für das Stöckel aus Österreich kommt. From Belgium, Kevin Kissing. Kevin, warm welcome to Frankfurt. What a fantastic race. Und man sieht es, die doppelte Bäckerfaust, Personal Best Kevin. Proficiat. Der nächste zieht an. Sikita Kosnienko aus der Schweiz, Ramon Hinter. Aus der Schweiz wird angekündigt. Die ziehen durch. Personal Best. Herzlichen Glückwunsch, Ramon. Na, lassacskán érkezik a mezőny többi része, és itt még jó pár óráig el fog tartani a maraton, nyilván minden korosztály számára. Úgyhogy láttunk egy pályacsúcsot nőknél, és láttunk egy 2.06-on belüli egyéni
bemutatkozási debütálást, a csúccsal férfiaknál. Úgyhogy akkor meg is köszönjük a figyelmüket a mai napra. Kövessék az Eurosport csatornáin. Itt az Atlétika TV-n ebben az őszi maratoni szezonban ez volt az utolsó adásunk, de adjuk még majd a Valencia maraton, a New York maraton, tehát azért fontos maratonok vannak még ebből a szezonból, hát amit az Eurosporton fognak majd tudni követni élőben. A mai naphoz köszönjük a figyelmüket, viszontlátásra! Ja, auch Louis Paul aus Großbritannien ist personal best gelaufen. Will be no doubt going down to chat to Lizzie. How long will it take you to recover from a marathon in order to do an interview, do you reckon? Again, Dougie, I have unfortunately never made the distance yet. Maybe next year. But even after your half, we can double it. We can double the time that it would take to recover. Looking at Anne-Marie there, I'd say she was ready 1 second after the finish line. Good to go. I think there's possibly an opportunity here to live mic Anne-Marie McGlynn. Or Hiko definitely recover. Yes, yeah. And Hiko was having an argument mid-race there. We'll have to find out what was going on. Oh, we could live mic Anne-Marie. Anne-Marie with a live mic and a motorbike at all times. That's what I want to watch. And we could have that on a separate stream. That would be pretty good. We should have had a little drone on Anne-Marie for the whole thing. Yes, yeah. Tracker. But no, like I think it will obviously take them a little bit of time before we can chat to Lizzie and try and see what her highlights of the race were. You know, and obviously she's won the race herself. I think back in, I'm going to say 2016, but I could be off there. It's definitely I definitely have it written down somewhere. In fact, 2018 in 2:35:05, Lizzie won the national marathon here at the Irish Life Dublin Marathon. So she's obviously ran it herself and won it herself, and would have experience of having done that. So it'll be great to chat to her and get an idea of her thoughts in a moment, as we see even more athletes here crossing the line all the time, and all these club athletes that have put in months and months of work to this point to try and get across the line. What would your advice be, for a lot of the people kind of taking up the sport now that they're at this level, and kind of how do they get to that next level in terms of, do they go off and get a coach? Do they, what consistency of training? What kind of things do you think are important? Great question. Am I allowed plug things on this stream or no? You no, are. I definitely I won't do it. But I would say, if you're trying to get into the sport, to maybe get a coach, get some accountability, get a training partner, meet somebody for a friend. Start small, maybe with a 5k, build up to a 10k, go back to a 5k, maybe run a half, and just build it up like that. You've got a whole year till next year, so there's loads of time for absolutely anybody to get to the start line and to the finish line of the Irish Life Dublin Marathon next year. Yeah, I think that's why that race series is so important, because I suppose we've watched these people run a marathon, and a lot of the participation field would have only ran let's say the marathon, or they might have ran the race series,
but there are so many races out there that people can run that will allow them to get into more training again for next year's Irish Life Dublin Marathon, and kind of to enjoy the 5k and 10k and enjoy the race series as well, and kind of use that as a springboard to this if you've never ran races before, or even if you have ran this year and you've ran 250. If you see that man crossing the line for his 250, he'll be fuming that it wasn't 249 for 59. So he's crossed there and he's 250 and kind of thought to himself, look, what do I need to do to get better for next year? He said, I think that accountability is probably the biggest thing, and being able to talk to someone that will tell them, look, I've ran this. And a lot of time it's holding you back. A lot of these people are doing a huge amount of training, but maybe the training they're doing needs to train a little smarter. We need to ease off a little bit and just be consistent rather than just doing our 16-week block and then being broken again for a while. I see a small child appears to be crossing the line. It's unknown as to whether the small child has spent the entire time on his shoulders, has only recently been put on the shoulders, or in fact ran the marathon himself. It's hard to tell. Another interesting thing to note actually is the gun time versus the chip time. That guy there with the 2:50:05 potentially has a chip time of under 2:50. Yeah, but I wouldn't have been able to make a joke about it if you're going to pull me up on that. It's called artistic license, Michelle. Sorry, Doug. Yeah. Don't let the truth get in the way of a good story. That's what I always say. But no, these athletes here, I'm sure we'll be going to Lizzie very shortly. But these athletes here they'll be crossing the line, and unlike our winners and the likes of Moses Kemai and even our friend Hiko having crossed the line, a lot of them will be looking at their next race, whereas a lot of these athletes will be looking just to recover. And I'm sure, having not ran it myself, but I'm sure having ran that distance, it would be I would not be able to walk for several days, especially if you're out there for 3 hours. That's a tough gig, and certainly a lot of these athletes will take a few days to recover, as you said, trying to get into a bath or get into the sea and maybe get a massage and that kind of stuff. And with athletes still in great spirits here as they cross the line, and I'm sure many of them will get the text now asking whether or not they want to sign up again for next year, and certainly I guarantee most of them will say absolutely yes, I will, which speaks to their general levels of lunacy that would take to run such a thing. It does. It also speaks to the organisation of the Irish Life Dublin Marathon, though I can see Jim Ochney, he's kind of in and out of the screen there, and he's put so much work into organising it, getting great athletes to run, looking after the athletes, and probably a million other things that I don't even realise go on behind the scenes. Yeah, I think I was listening to a podcast with him on. He was on it the other day and just talking about the kind of history of the Dublin Marathon, and I suppose having to deal with things like COVID over the last few years, and kind of different levels and varying levels of interest in running and in marathoning, and how much work they've done over the last even the last 15-20 years to build this into what it's become. It's an incredibly well attended and well organised marathon, and one that, as I said, it'll be sold out. In the next 2 weeks we'll get the information out there that it's already sold out for next year. And you need to get there quick and get yourself signed up very, very quickly to it, because it does get sold out so quickly afterwards, because everyone wants to be at this race, and it's a great time of the year, and as I said, so well organised, and even just getting those fields, like in years gone by, athletes running 2:26 on the women's side, we've got athletes running 2:07, like we've got an athlete with a 2:04 PB here on the men's side, and he didn't even get anywhere near winning it. So to have athletes of such a high caliber just kind of speaks to the level this race has gotten to, and the level of marathoner that we can attract to the Irish Life Dublin Marathon. And that not only speaks to Jim Ochney as well, but to Dublin City Council and everyone else that's involved in the background. And I would suspect that we don't even have a remotely the smallest bit of insight into the amount of organisation it takes to do something on this scale. It must be an incredible achievement to get this across the line every single year. And I know that obviously different changes around courses, and I suppose every single year you have new problems to deal with, and to continue to do that and do it so well is incredible. I think it was looked like Conor Dooney crossing the line there from Raheny, but it wasn't. It was a Conor Dooney look-alike. But plenty of athletes here, all delighted to get underneath that 3 hour mark, which is incredible. And someday I'll have to run one as well.
just so we can answer that question. You know, the question of what have you ran? Maybe you can train and run with me next year. That sounds terrible. You're going to run a lot faster than I'm capable of running. It's not true. So we'll put it on the line. You can put yourself on the line here. So we're really having to work through a bit of time here. So we're going to make some outrageous statements. So Michelle, what time are we going to run in the Dublin Marathon next year? Is the question we're going to ask you. It'll be take 3 for me to try and make it to the start line next year. I did think I was going to run it last year. Jumped a hurdle, tore my calf, didn't make it to the start line. Thought I was going to make it this year. Got a plantar plate tear, didn't make it to the start line. So third time lucky, and I expect you to be there with me. Yeah, well, maybe I could be live mic'd and I could do the whole thing and do the commentary from there. You might get Calder failing back in here with you and have a bit more crack on the live stream. I'd rather do the commentary. I don't know if I'd rather do it with them than you. I think you've done great work here, and your first ever commentary gig, and fair play to you, and thanks very much for being here with us. Obviously, you don't want to be here. You've said that many times. I get that. I understand that. But I suppose as a consolation prize, you got to do your first commentary gig instead of this. So, but sure, I'm happy to give it a crack with you at some point. Probably not. I'm already committed, for this next year. But judging by your record, I could say that I will beat you at next year's Dublin Marathon, and I have a pretty good shot. But I'll be wishing ill on you, so I wouldn't want to do that. Yeah, don't do that. Yeah, and we've guys jumping over the line there, which is impressive. And no calves were popped in the making of this video, shockingly enough. But it's great to see these athletes crossing the line. And as I said, we've had some brilliant races here at the Irish Life Dublin Marathon today, and incredible achievements all around. Whether they're running 3 hours, 5 hours, or 2:09 and 2:24 like our winners. Some incredible results here today at the Irish Life Dublin Marathon. And we'll no doubt be going to Lizzie very shortly. So Lizzie will be interviewing a few of our athletes here at the finish very, very shortly. And we're going to be chatting to her in the very near future. And the footage of this finish that we're seeing now, it'll be up until 4 p.m. So we'll have interviews with Lizzie, and we'll also be watching these athletes crossing the line all the way till 4 p.m. I will not be sitting here watching it, but I will be watching it at home, and I'll be tuning in to make sure that all goes well, and I'm sure it will. It's been a great experience here at the Irish Life Dublin Marathon. Well done, an incredible achievement to our winners, Moses Kemai and Azmarish Nega, on the Irish Life Dublin Marathon champions for 2024, and also our national champions, Pico Tenosa and Marie McGlynn, 2 incredible athletes, and delighted for them. So thanks very much from myself and Michelle here and in studio, and we'll let Lizzie take it away.
Dublin Marathon 2024 Irish national champion. Hiko, how do you feel? I'm feeling very happy, and thanks for everyone to cheer me on the way, and thanks to my coach and my friend Kajecha, and especially Phelan Kelly and my club DSD, Jerry, and everyone coaching, endurance coach, Donald, Eddie McDonald, everybody. I would say like thank you everyone, all Irish. I love all Irish people who's helped. It's been a long journey for you, yeah? Tell me about today. What was the support like out there? It was crazy day. It was a nice day. The weather is very fantastic. I was a long time. I didn't buy back to my good result because I get injured week. So I did everything for this championship. I give a lot of things. I lose my money. I get from people money, and then help me a lot. My friend everybody. So I'm back. I'm happy with the result. Happy with the result. A huge PB, huge, subject to ratification, potentially an Irish national record. Now we'll wait for them to say that. 2:09, absolutely incredible. I didn't think we'd see an Irishman run that today. That's absolutely phenomenal. Just phenomenal. Yeah, I was like, I'm so happy. Medal around your neck.
Well done. A nice prize pot. Just a great day and a PB. Well done to everyone. Well done to you. Well done to everyone out there. Cheers, thank you. I'll say thank you, Phelan, to bring me this. I would say, Phelan, love you. Thanks to Phelan. Bye, Phelan Kelly. Thanks, Phelan. Love you. Thank you. I'm here with Ryan Creech, Irish Life Dublin Marathon, second place Irish finisher. How do you feel, Ryan? Yeah, it was kind of one of those days. Performance-wise, I was really happy with today. It's just I was on my own for 5 miles, and I was really happy with the pace I kept. It's just you need that eyesight of somebody there, and I didn't have it today. And hindsight, could I have gone off the guys? I think I could have given a good show, but I'm happy with the performance. Just gutted that I couldn't come away with the goal today. So national title, it'll come. Fair play, you've put in a huge year, and you're a dad, and you weren't this time last year. What perspective does that give you? Yeah, it's just the greatest thing I've ever experienced. Like something like this now was amazing, but becoming a dad was just crazy. And we've had a heavy year. Like having Zoe was the greatest thing ever, and we had some dark periods too. So, but yeah, overall just and faster than last year. You can't argue with that. Yeah, faster than last year. Like I said, completely night and day. I had a lot more in the tank, but I just knew today was just keep the pace, get a good race in, and then hopefully in the spring we'll get close to Hiko. Awesome. And Hiko's, we think, subject to ratification, he's broken the national record. So there are days where you just do what you can do. You did end up on your own. Fair play, Ryan. You grounded out. Well done. Thanks very much, Liz. Cheers. So Moses, you've come a long way. How did you find today, Dublin Marathon? Today's race was very nice. We really enjoyed it, and we got the victory. And my personal best I get it today. Is absolutely wonderful. You pulled away, you looked really strong at mile 23. You pulled away, you made your move. It was very decisive and very clear. We were watching on the stream and we kind of knew you had it. You looked very confident. Yeah. We came with the other crew, with the other elite athletes up to 35 kilometers, and I just pushed it with the Ethiopian guy, and I saw him not resisting the base, and I just continued pushing it. And I end up getting the victory and my personal best today. Awesome. And you came down that finishing straight completely on your own. Did that feel amazing? It was very amazing. Well done, well done. Thank you so much. Excellent. Okay, thank you. So I'm here with DST's Grace Lynch. You were at home today, right? How was it? Amazing. My first time running Dublin. It was just incredible, like the atmosphere, the crowds, and it was just so nice to be here in Ireland as well. Like I've ran Seville and Berlin, but yeah, nothing kind of compared to that, to be honest. You're third Irish woman. Happy with that? Yeah, I'm thrilled. Like my last 2 marathons. A bronze medal in your home country and a big PB? Yeah, big PB over 2 minutes, so I'm thrilled. Brilliant, excellent. Well done, Grace. Thanks so much. Thanks, Lizzie. I'm here with Aoife Kilgallen, second woman in the Irish Life National Championships today in the marathon. How did it feel? Yeah, great. Bit surprised by that. I wasn't expecting it, but I'm delighted. So happy. Huge PB? Huge. Well, yeah, 2019 ran 2:58, so I don't know if I'll count that. So yeah, I'm looking at it as my debut, so I'm happy with that. And you're a new mom? New mom, yeah. I'm dying to see her. Sophia did it for her. I had it written on my arm, so she definitely got me through the second half, so I can't wait to see her. Brilliant. So you're thrilled with that. Great day at the office. You can build from that. 2:58 down to 2:36. 2:35. There you go. Brilliant. Well done, Aoife. Thank you. Thanks so much. Thanks. I've no words. And it was worth the wait. Go on. How was that today? You were very emotional. It just means everything, doesn't it? Yeah. You texted me during the week and you said you were going to run your own race. You ran your own race, but you had a lot of company. Well, she ran my race. And again, I keep saying, these girls are coming up through the ranks, and I love that. I love that. I'm ready for these girls to come up, and I know Aoife's learned a lot today. 100% she's learned a lot today. But today's about you, right? National champion, you defended your title, couldn't be prouder. It takes a lot away from your kids, etc. So they're all here, they're roaring you on. What does it mean? Just honestly, more today than last year. Is that possible? I think you know yourself, Lizzie. I was the marker today. It was mine to lose. And
it's hard. It's 26 mile, 26.2 mile. You don't know until you get on that purple mat. Yeah, I celebrated at 24 mile, but even at that, I was like willing my legs not to ping, not to cramp, you know. But that was hard today, emotionally. Yeah. We're all so proud of you. You're 44. Could we do some damage? Could we do some damage in the F45 world next year, maybe, Anne-Marie? I think I'm ready to retire. So, yeah, absolutely brilliant run today. Everyone's so proud of you. You're a stalwart and just fair play. Well done, Anne-Marie. Thanks for the support. Irish Life Dublin Marathon 2024 elite wrap-up. We had a women's course record of 2:23. We had Anne-Marie McGlynn successfully defend her title with 2:34, a PB from Aoife Kilgallen with second Irish woman, a PB from Grace Lynch's third Irish woman. In the men's race, Hiko Tanosa has broken the Irish record. He's run 2:09.42. Leavale's Ryan Creech. Interestingly, the Leavale team, we think, have won the team overall with Conor McCauley and Shane Collins also backing him up with two sub 2:25s. And then we had William Mansell, age 38, also third Irish man. So a terrific day. Colin Farrell is yet to cross the line. We're waiting for him anxiously here. Absolutely wonderful. Conditions were ideal. The support out on the course per everybody has been unbelievable. So enjoy. na nini ndona gwä kå ndå gå takä